Bevezetés a képszerkesztésbe. Üdvözöljük! Ma a képszerkesztés lenyűgöző világába merülünk el, amely a digitális marketing egyik legfontosabb készsége. A képszerkesztés a képek manipulálásának és javításának folyamata, melynek célja vizuálisan vonzó tartalom létrehozása, amely megragadja a figyelmet és egy adott üzenetet közvetít. Ez a készség alapvető fontosságú, mind a tartalomkészítők, mind a marketingesek számára, akik hatékonyan szeretnénk megszólítani közönségüket. Először is értsük meg, miért olyan fontos a képszerkesztés. A digitális marketinggel összefüggésben a hatékony képszerkesztés jelentősen növelheti a nézők elkötelezettségét, magasabb konverziós arányt eredményezhet, és erősítheti a márkaidentitást. Ha jól végezzük, a nyers képeket olyan csiszolt tartalommá alakítjuk, amely kiemelkedik a zsúfolt digitális környezetből. Képformátumok, méretek és minőség megértése. Mielőtt belemennénk a képszerkesztés apró részleteibe, fontos, hogy megértsük a képformátumok, méretek és minőség alapjait. Ezek az elemek határozzák meg, hogy a képek hogyan jelennek meg a különböző eszközökön és platformokon, befolyásolva a betöltési időt, a nézők elkötelezettségét és az általános vizuális vonzerőt. Képformátumok. A különböző képformátumok megértése kulcsfontosságú az ön igényeinek megfelelő képformátum kiválasztásához. A leggyakoribb formátumok közé tartozik a JPEG, a PNG, a GIF és az SVG. Mindegyiknek egyedi tulajdonságai és felhasználási lehetőségei vannak, amelyeket részletesen meg fogunk vizsgálni. A JPEG-ek a legjobbak fényképekhez a tömörítési képességük miatt, amelyek kisebb fájlméretet tesznek lehetővé megfelelő minőség mellett. A JPEG-ek tökéletesen alkalmasak a képminőség megérzésére anélkül, hogy túl sok tárhelyet foglalnának. PNG támogatja az átláthatóságot és ideális logókhoz vagy átlátszó hátteret igénylő képekhez. A PNG-ek megőrzik a magas minőséget, és tökéletesek olyan grafikákhoz, amelyek más képek fölé kell helyezni. A GIF egyszerű animációkhoz használható, dinamikus elemet adva a vizuális elemekhez. A GIF-ek nagyszerűek, rövid, looping animációkhoz, amelyek szórakoztató jelleget adhatnak a tartalomnak. Gondoljon azokra a magával ragadó közösségi média posztokra, amelyekben animált szöveg vagy egy rövid videóklip szerepel, és amelyeket gyakran azért osztanak meg, hogy gyorsan felkeltsék a néző figyelmét. Az SVG egy vektor alapú formátum, amely tökéletes logókhoz és ikonokhoz, mivel minőségromlás nélkül méretezhető. Az SVG-k ideálisak olyan grafikákhoz, amelyeket gyakran kell átméretezni. Méretek. Egy kép méretei a pixelben kifejezett méretére utalnak, és befolyásolják, hogy hogyan illeszkedik a különböző helyekre a webhelyeken vagy a közösségi médiában. A megfelelő méretek használata biztosítja, hogy a képek élesek és jól elhelyezettek legyenek, javítva a felhasználói élményt. Minőség. A képminőség a tisztaság és a fájlméret közötti egyensúlyt jelenti. A jó minőségű képek vizuálisan vonzóak, de jelentősen lelassíthatják a webhely betöltési idejét, ami hátrányosan befolyásolja a felhasználói élményt és az SEO-t. Az olyan eszközök, mint a Photoshop vagy a Canva lehetőséget biztosítanak a képek minőségének és tömörítésének beállítására, így megtalálhatja a középutat, amely fenntartja a vizuális tisztaságot anélkül, hogy a fájlméretet túlzottan felduzzasztaná. Eszközök a képszerkesztéshez. Most összpontosítsunk néhány alapvető eszközre és szoftverre, amelyeket a képszerkesztéshez használnak. A digitális marketingben két legelterjedtebb eszköz, a Canva és az Adobe Photoshop. A Canva egy felhasználóbarát grafikai tervezőeszköz,
amely drag and drop felületet kínál, így a grafikai tervezésben kevés vagy semmilyen tapasztalattal nem rendelkező felhasználók számára is elérhető. Sablonok, képek, betűtípusok és tervezési elemek hatalmas könyvtárát kínálja, amelyek segítségével a felhasználók a vizuális tartalmak széles skáláját hozhatják létre, a közösségi médiagrafikáktól és prezentációktól kezdve a szórólapokon át a névjegykártyákig. A Canva egyszerűsége és sokoldalúsága miatt kiváló választás olyan vállalkozások és magánszemélyek számára, akik gyorsan és hatékonyan szeretnének kiváló minőségű terveket készíteni, anélkül, hogy fejlett tervezői ismeretekre lenne szükségük. Egy sablon kiválasztásával, a képek és a szövegtestre szabásával, majd a kívánt formátumban történő letöltéssel egyszerűen készíthet lenyűgöző vizuális anyagokat. Ha például közösségi média kampányt folytat, a Canva előre méretezett sablonjai a Facebook posztokhoz, Instagram sztorikhoz és Twitter fejlécekhez segítenek olyan egységes és vizuálisan vonzó grafikát létrehozni, amelyek tökéletesen illeszkednek az egyes platformokhoz. Adobe Photoshop. Az Adobe Photoshop egy fejlettebb és nagyobb teljesítményű szoftver, amelyet széles körben a képszerkesztés és manipuláció iparági szabványának tekintenek. Bár a Canva-nál meredekebb tanulási görbével jár, a Photoshop a legjobb választás a kifinomult vizuális tartalmakat készíteni kívánó szakemberek számára. Vegyünk át néhány alapvető tippet az Adobe Photoshop használatához. Kép importálása. Kezdetnek nyissa meg a Photoshopot, és válassza a File, megnyitás menüpontot, majd válassza ki a szerkeszteni kívánt képet. Ezáltal a kép bekerül a munkaterületre, ahol elkezdheti a beállításokat elvégezni. Alternatív megoldásként a képet közvetlenül a Photoshopba is behúzhatja. Új fájl létrehozása. Ha új projektet kell létrehoznia, válassza a File, új menüpontot. Itt beállíthatja az új vászon méreteit, felbontását és háttérszínét. Ez akkor hasznos, ha a semmiből készítünk egyéni grafikákat. Például a 300 dots per inch felbontás beállítása ideális nyomtatott anyagokhoz, míg a 72 dots per inch jól használható webes grafikákhoz. Objektum kijelölése. A gyors kijelölés eszközzel vagy a varázspálca eszközzel kijelölheti a kép meghatározott részeit. Ez hasznos a tárgyak vagy személyek elkülönítéséhez a háttértől. Ha például meg szeretné változtatni egy fénykép hátterét, ezekkel az eszközökkel kijelölheti a témát, majd eltávolíthatja vagy kicserélheti a hátteret. Lasszóeszköz. A lasszóeszközzel szabadkézi kijelöléseket rajzolhat az objektum köré. Tökéletesen alkalmas olyan szabálytalan alakzatok kijelölésére, amelyek kézzel történő megközelítést igényelnek. Ez az eszköz nagyszerű az olyan feladatokhoz, mint a hibák eltávolítása, vagy a kép bonyolult részeinek elkülönítése. Rétegek. A rétegek alapvető fontosságúak a Photoshopban. Lehetővé teszik a képek, szövegek és effektek külön-külön történő egymásra helyezését, megkönnyítve ezzel a projekt szerkesztését és rendszerezését. Új réteget a rétegek panel alján található új réteg gombra kattintva hozhat létre. A rétegek lehetővé teszik a rombolásmentes szerkesztést, ami azt jelenti, hogy az eredeti kép megváltoztatása nélkül végezhet változtatásokat. Átméretezés.
Egy kép vagy egy réteg átméretezéséhez válassza a szerkesztés, szabad átalakítás menüpontot, vagy használja a CTRL-T billentyű kombinációt. Ezzel beállíthatja a kiválasztott réteg méretét, elforgathatja és ferdítheti a kiválasztott réteget. A Shift billentyű lenyomva tartása méretváltoztatás közben megőrzi a képarányt, így megakadályozza a torzulást. Beállítások elvégzése. A Photoshop különböző beállítási eszközöket kínál, mint például a fényerő, kontraszt, színek és görbék, amelyek a kép beállítások menüpontban találhatók. Ezek az eszközök segítenek javítani a kép általános megjelenését. A görbék beállítás használatával például jelentősen javíthatja a fénykép tónus tartományát és kontrasztját. Generatív kitöltés. Ez a funkció a mesterséges intelligenciát használja a kép hiányzó részeinek kitöltésére. Jelölje ki a kitölteni kívánt területet, majd válassza a szerkesztés, tartalomtudatos kitöltés menüpontot. A Photoshop intelligens módon generál tartalmat a kijelölt terület kitöltéséhez. Ez hasznos a nem kívánt objektumok eltávolításához, vagy a háttér zökkenőmentes kiterjesztéséhez. Exportálás. Ha elégedett a szerkesztésekkel, ideje exportálni a képet. Válassza a File, majd Exportálás másként menüpontot, és válassza ki a kívánt formátumot és minőségi beállításokat. Webes felhasználásra általában a JPEG vagy a PNG formátum ajánlott. A Mentés webre opcióval optimalizálhatja a képeket, kifejezetten webes használatra, a minőség és a fájlméret közötti egyensúly megteremtésével. Mind a Canva, mind a Photoshop kulcsfontosságú szerepet játszik a digitális marketing anyagok készítésében, és különböző szintű szakértelmet és projektkövetelményeket szolgál ki. A Canva egyszerűségével és gyorsaságával tűnik ki az általános grafikai tervezési igények esetében, míg a Photoshop fejlett funkciókat kínál az alapos képszerkesztéshez és az összetett tervekhez. Összefoglalva, a képszerkesztés hatékony eszköz a digitális marketingben, amely lehetővé teszi a marketingesek számára, hogy olyan lenyűgöző vizuális anyagokat hozzanak létre, amelyek megragadják a figyelmet, hatékonyan közvetítik az üzeneteket, és erősítik a márkaidentitást. Reméljük, hogy ez a videó értékes betekintést nyújtott önnek a digitális marketinghez szükséges képszerkesztésbe.